felnövök. Tudod, Wendy, én kisfiú akarok maradni és látszani. Ezért elszöktem otthonról, és sokáig tündérek között éltem. De tényleg ismersz tündéreket? Igen, de sajnos már majdnem mind meghaltak. De miért? Tudod, Wendy, amikor az első kisbaba először felnevetett, a nevetéssel apró darabokra tört szét, és ezekből születtek meg a tündérek. Akkor hát minden kisfiúnak és kislánynak kellene, hogy legyen egy tündére. De miért nincs? Azért, mert valahányszor egy kisgyerek azt mondja, hogy nem hiszek a tündérekben, oda egy tündér holtan esik össze. Hiszek a tündérekben! Hiszek! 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 Péter, kik ezek? Ők az elveszett fiúk. Elveszett fiúk, ne is lányok nincsenek? Hát, a lányok túl okosak ahhoz, hogy elvesszenek.